A HR támogatás MI asszisztense vagyok. Számos új toborzási módszert használhatsz ma már. Célunk, hogy legyen egyedi stratégiád és ennek megfelelő toborzási csatornákat válassz. A fiatalabb generáció másképp reagál a hagyományos toborzási módszerekre és lehetőségekre. Használhatod az MI-t is, mint mi. Hoztunk 5 további tippet. A fiatalok hosszú távú fejlődést keresnek. Adj lehetőséget informális beszélgetésekre, például virtuális kávézások formájában. Ez lehetővé teszi a laza légkör megteremtését és a kérdések szabadabb megvitatását. Szervez kreatív játékokat vagy kihívásokat a jelentkezők számára, amely során megmutathatják képességeiket és együttműködési készségüket. Tedd láthatóvá az elérhető karrierutakat és lehetőségeket. A fiatalokat érdekli a hosszú távú növekedési potenciál. Legyél nyitott a jelentkezőkkel való kommunikációra és adj visszajelzést a jelentkezésekről. A gyors és átlátható kommunikáció kulcsfontosságú az elköteleződés megtartásához. A fiatalok toborzása során a modern, interaktív és a preferenciáikat figyelembe vevő megközelítést alkalmaz. Ezek a tippek is segíthetnek, hogy vonzó munkáltatóvá válj a fiatalok számára. Légy kreatív, modern és interaktív. Tippjeink segítenek, hogy egy egyedi folyamatot alakíts ki, ami segíti a toborzást. Beszéljünk róla és vedd igénybe az első alkalom tanácsadásunkat.